Az az erős színház, ami személyesen szólal meg. Együtt vagyunk jelen egy időben és egy térben. És mi törekedtünk arra, hogy választott ügyeinkről hitelesen szólaljunk meg. Magyarország elmúlt néhány évtizedes történelme az nem a pártpolitikusok sztoria, hanem inkább mindannyiunk küzdelméjé, amit rengeteg ember folytat nap mint nap azért, hogy normális körülmények között élhessen. Egy dolog összeköti őket, hogy céljuk van, amiért hajlandók harcolni. Ezeknek a sikereknek és kudarcoknak a története sokszor valósághűbb képet fest, mint a híradások. Mert a képeken látszódik az érzés, az erőfeszítés, az ember. Ezek a probléma és trauma feldolgozások, ez az érzékenyítés, amit egyébként így a Radnóti tényleg kilépve a színházi közegből csinál, ez ugye sokkal inkább tud hatni ránk. Nem szép színészfotókat láttok most, hanem lejelöltük azokat a problémákat, őszinte pillanatokkal és együttléttel, azokat az ügyeket, amik számunkra fontosak. Nem vagyunk szakemberek. Nincs teljes körű rálátásunk a közügyekre. De mint mindannyiunknak kis társadalmunkban, a mi kis személyes zónánkból is rá tudunk tapintani az igazságra. Nekünk, akik reflektorfényben állunk, lehetőségünk, és ezért felelősségünk is kinagyítani, felhangosítani ezeket a problémákat.